fölrakok egy ős káoszt, mindenféle erőt fölrakok, ami belőlem így kirobban, érted? Kalligráfikus jeleket, foltokat, és akkor megyek visszafele, tudod? És akkor elkezdek, ráöntök egy adag színt, akkor azt elhúzom, ráöntök egy másik adag színt, akkor az összekeverdik. Izgalmas, amikor két szín egymásba olvad. Izgalmasak, ahogy lefolynak, azt én irányítom, tévedés ne essék. Tehát úgy mozgatom a vásznat, úgy irányítom, hogy az nekem megfeleljen. Van, amikor ez nem sikerül, akkor újból kezdem. Tehát egy kép nem egy blikre készül el, hanem van, amikor napokig, sőt van, amikor hetekig. Most van egy kép, amit elővettem, mert nem voltam vele megelégedve, legalább 3 fázisa volt, amíg az a tisztaság, az a metafizikai gondolat meg nem jelenik. Visszafejtem a sok kirobbant formát, visszahozom színekkel, mert ugye színekbe száll föl a világ erő. A színek, a festő színnel, formával, rajzzal, vonallal dolgozik. Ez az eszköze. Tehát az a szín használat, amit én használok, az rám jellemző. Azt egy másik festő másképp használja. Az egyéniségének megfelelően. Ez így működik, vagy nem működik. Nem a raktárnak festesz, hanem az embereknek. Azt akarod, hogy jelentsen valakinek valamit ez a kép. Azért festesz. Egyrészt, másrészt pedig festened kell, mert más nem tehetsz. Hát azt mondják, hogy a festőnél a legszebb a paletta. Bár hát ez már több évtizedes paletta, már sokszor változott. Szoktam mondani a feleségem, hogy te festőnek születtél. Amit én tőle elfogadok, de én nem így gondolom. Bár lehet, meg azt is elmondom neked, hogy miért. Én szerettem volna sportoló lenni, legfiatalabb koromban. Végpedig hosszú távfutó akartam lenni. Aztán később szerettem volna olyan helyre kerülni, ez volt a legelső gondolatom, hogy cirkuszosak közé, mert hogy azok állandóan utaznak, és valamilyen sportban én első legyek. Most 5. elemista voltam, amikor ide került egy fiatal rajztanár. Rajzot és földrajzot tanított, úgy hívták, hogy Szabolcska Péter. Ez Szabolcska Mihály költőnek egy távoli rokona. De Szabolcska Mihály Ady kortársa volt, Ady volt a világi, ő pedig a népi, úgynevezett népi vonalhoz tartozó költő. Most ez a Szabolcska Péter, gondold el, hogy általános iskola 5. elemista voltam, amikor művészettörténeti órát tartott, rajzórán, és behozta a görög és az egyiptomi szobrászat képeit, és azoknak a gyerekeknek ott mutogatta. És akkor mondta, hogy ezek művész emberek, az nem olyan, mint a hétköznapi ember. És nekem ez akkor annyira tetszett, hogy én semmi más nem akarok lenni, elhatároztam, csak művész. Hogy ez miért a kisgyerek agyában méri, mert én más akartam lenni. Művész akarok lenni. És akkor ő megszervezte a rajzszakkört, ami indult körülbelül 22 emberrel, de a végén 2-en maradtunk, ő meg én, a tanár meg én. És együtt jártuk tájat festeni, és együtt festettük csendéletet. És mindig tanított engem, már perspektívát, mindent megtanított, hogyan kell leképezni a tárgyat. És valószínű, hogy ezért mondják, hogy te festőnek születtél, mert attól kezdve tényleg művész akartam lenni, de a szó nemes értelmében.
Hát nem gondolom magam soha különbnek, másnak gondolom, de hát minden ember más a másiktól. És nekem az a dolgom, hogy ezt csináljam, mivel ez akartam lenni, művész, festőművész. Számomra, ugye mondtam neked, hogy a művészet mit jelent. Az egy nehéz feladat, és azt betölteni, az nagyon nehéz. Tehát ez volt az első, ami hatott rám, hogy művész legyek. Nem akartam pilóta lenni, meg sportoló már többet, hanem festő akartam lenni. Van ilyen festő, akinél beáll az alkotói válság. Az rendszerint szellemi tunyasággal függ össze, hogy megelégszik azzal, amit elért. Én soha nem vagyok elégedett azzal, amit csinálok. Soha. Vannak jobb pillanataim, természetesen, de mindig arra gondolok, hogy jó, az itt most rendben, majd a következőnél elérem. Tehát vagy ahogy hogyan kezdem, van olyan, hogy csak egyszerűen kiöntök mondjuk egy vöröset, és kiöntök egy kraplakkot, és ráöntök egy fehéret, és akkor ahogy a színek összefolynak, nekem már beindul az agyam, és akkor azzal dolgozom. Azt próbálom úgy hozni, hogy azok jelentsenek valamit. Én ugye sokat foglalkoztam a keleti filozófiával is, és én úgy emlékszem, hogy nagy hatással volt rám egy könyv, egy kínai könyv, aminek a címe a Majom király, Wu Chengen írta. És ebbe találtam, ha jól emlékszem, és engedd meg, hogy ebből felolvassak egy pár gondolatot, ami tulajdonképpen elindított egy metafizikus irányba gondolkozni. Mégpedig a következő. A nem létben rejlik a lét. A semmi nem létében a semmi. A formátlanságban a forma. Az üresség híjában az űr. A nem lét pedig létté leszen, a nem létező semmivé. A formátlanság formává válik, az üresség híja pedig űrré. Az űr pedig űr, a forma lévén, mivel hogy a forma meg nem állapodott. A forma maga is üregség csupán. Az űr pedig, mivel hogy meg nem állapodott, maga is forma csupán. És aki tudja, mi az üresség, és annak híja, a forma, és a formának híja, abban felragyognak az igaz szavak, és meghallja a titkos hangokat. Az a tiszta űr, ami az elején fölolvastam, ez a kínai regényből, az lenne az utolsó fázis, ami a legnehezebb, mert annak kellene a leghitelesebbnek és a legintenzívebbnek lenni. Mert még mindig vannak az emberben olyan szilánkok, olyan sérülések, amit még mindig nem tudod föloldani a metafizikai térbe. Tehát még nem vagy ott lelkileg. Ezért van az, hogy nem lehet megnyugodni egy-egy képen, egy-egy eredményen. Lehet, hogy aztán úgy ér véget az életed, mint ahogy Bartók is mondta, hogy ő tudta, hogy rövid élete van, hogy teli kofferrel kell elmennem. Ez a festészet elég nehéz feladat, és tényleg nem tudod azt, hogy mit tettél le. Van-e súlya? Ez több év után derül ki. Te ugyan tudod, hogy körülbelül hol tartasz, talán, de ez a bizonytalanság, ez bennem van. Ezért is van az, hogy soha nem voltam elragadtatva életem folyamán saját magamtól.
Mert az emberek nagy része mindig magát dicséri, hogy milyen ügyes, meg milyen okos. Én már gyerekkoromban éreztem, hogy nem minden úgy van, ahogy mondják. És önmagad iránt kell legyen kritika. Nem kell ezt elkürtölni másoknak, de te tudjál róla, hogy most milyen voltam, vagy milyen voltam akkor, amikor ez az eset történt. Hogy vajon minden rendben volt? Úgy viselkedtem, ahogy kellett volna? Szóval, és ez mondjuk a művész egzisztencia feladata, hogy ezt megpróbálja megoldani. Ugye ez a nagy művészek. Most például egy barátom megkérdezte, hogy ki a legnagyobb festő, akit szeretek. És mondtam, hogy nem tudom megnevezni, hogy egyet. Azt tudom, hogy egy Michelangelo az egy egyetemes zseni volt, aki szobrász, építész, festő és költő volt. Egy reneszánsz ember, akit én csodálok, gyerekkoromtól kezdve csodálom. No de hát az a csúcs, ahhoz képest hol vagyunk mi modern emberek? Itt van mondjuk ez a fehér kép. Tudjuk azt, ugye, hogy a fehér az a színeknek a királynője, mert a színtörés által, a prizma által jönnek a különböző színek, és a fehér tartalmazza az összes színt. Most oda visszajutni, hogy fehérbe kompozíció legyen, tehát olyan, ami üt, az marha nehéz megoldani. Tehát itt is látod, vannak a szélek, ahol hangsúlyok vannak, de a fölrakás az ilyen kicsit ilyen ecsetnyomokból van, és hogy közben átfénylik a sárga alul. És akkor itt vannak, ez egy faág emléke, akkor egy betépett forma, de ez ki van egyensúlyozva, tehát ki van gondolva, hogy hova teszed a hangsúlyokat. Benne az egészben csak itt nagyon kevés hangsúly van. Tehát a fehér az alap, amiben minden szín benne van, azt kell földolgozni, azt kell, vagy ott van a falon, az is egy fehér kép. Tehát ezek nagyon fontosak egyébként. Vagy itt van ez a vörös osztás, ez a vörös kép, ez intenzív, és ez úgy van megoldva, ugye, hogy geometrikus osztása van. Ez a sötét forma, ez följön ide. Maga a vörös pedig benyúlik egy kicsit a sötétbe. Tehát ez úgy van megkomponálva, a szélek, látod, egészen a vöröstől, egész a kékes liláig mennek a két szélén. Ugyanakkor van itt ez a fölfénylés, itt egy éles krómoxis zölddel. A vörös itt visszajön, tehát ez meg van komponálva. Úgyhogy ez bizonyos mértékig üres kép abból a szempontból, hogy nem ábrázol tárgyat, csak geometrikus osztása van. És ezért mondtam neked azt, hogy ezek a papír összeállítások, ezek most nagyon izgalmasak. Ilyen 150x1 méteres papírt elkezdtem befesteni temperával. És ezeket a dolgokat valami miatt elkezdtem felszabdalni ollóval, meg vágókéssel, és ahogy az asztalon egymás mellé kerültek különböző formarendszerek és különböző színek, itt lehet látni, ezt
így egymás mellé raktam, nem dobtam ki a selejt papírt, hanem szépen egymás mellé rakosgattam, úgyhogy most ez izgat a legjobban, hogy ebből egy sorozatot akarok festeni. Különböző terek vannak itt egymás mellett, mégis egységet alkotnak majd. Terveim szerint ezeket fogom kidolgozni nagyobb méretben, és nagyobb intenzitású, tehát legalább ilyen 1,5 méteres képekben fogom ezeket földolgozni. Tehát az egész egy játék volt, ahogy vagdostam föl a papírokat, és így egymás mellé kerültek. Én mondom, milyen jó pofon. És akkor így összeállítottam, és mindjárt betettem sötét, lilás, kékes, zöld és narancsos, vöröses mellett, hogyan alkot ez a pár szín egy egységes képet. Ugyanakkor mégis legyen benne nüansz, különbség. Tehát egyfajta üres gondolkozás az, amit az űrről beszéltünk az elején, hogy az üres képek, ami már nincs tárgy, csak szín, nincs forma, mert a forma maga is forma, ami üresség, ahogy mondja a kínai gondolkozás. A triptihon is azért érdekel, mert előfordul, hogy a triptihont szétszedem, és külön festek egy-egy vásznat, és aztán végül összeteszem. És akkor úgy, tehát ez egy állandó gondolkozás, állandó folyamat. Itt ezek a hangsúlyok, amik benne vannak, ezek a lényegesek, meg a vonalhálók. Nem mindegyik vonal egyforma hangsúllyal szól, tehát van egyfajta zenéje a képnek, tudod? Tehát, úgyhogy ez még kezdetek kezdetén van. Tehát itt még sok változás előfordulhat. A lényege az lenne, hogy itt az a organikus formarendszer, amit én fölfestettem, azt most megpróbálom nüanszokba visszadolgozni, és különböző helyeken hangsúlyokat adok neki. Tehát az a tér, ami itt fehérben van, ez egy metafizikus tér lenne, amiben hangsúlyok és színek vannak. Egyáltalán nem tudom, hogy hova alakul ez ki, nem is szívesen mutatom, mert lehet, hogy egy bizonyos alkalommal fogom és az egészet átfestem. Hogy aztán az mikor fejeződik be, mint ahogy mondtam, nincs befejezett kép, mindig lehet hozzátenni valamit. Tudni kell, hol abba hagyni. Ez a legnehezebb. Hogy abba hagyom most, egyelőre ez így jó. Ez a fajta fény, amit én keresek, ez a sejtelmes sugárzás, ahogy átjön, a színek egymásba olvadnak. Hát és ennek a kompozíciója az, hogy a széleket sérülésre se hagyom, minden egyes sarkát külön másképpen dolgozom meg, tehát a képnek a terét megkomponálom. Tehát ezek nem véletlenül vannak ott, bár úgy néz ki, de úgy hagyom meg, tudod? Ezt a képet nagyon szeretem egyébként, ez az utolsó időszak előtt. Szándékosak ezek a sarkok, amik itt ki vannak hagyva. Másképpen van megoldva, mint a 4. Tehát a képnél a kompozíciók, a széleket is bele kell venni, tehát nem lehet csak a közepe, hanem az egészet en bloc. Tehát itt a meleg, hideg színek, rózsaszínek, átmenetek egyik szín a másikba. Szóval ez izgalmas, ezt szeretem. Természetesen az ember a szakmát meg kell, hogy tanulja. És ha a szakmát megtanulod, tehát természet után tájat festesz, figurát festesz, csendéletet és egyebeket, ez a szakma alapja. Helyesen értelmezed a perspektívát, és ez folyamat. Általában az van, hogy az ember, mint festő, az körülbelül olyan 30 és 40 év között alakul ki. Volt egy olyan elgondolás
hogy 10 évig az ember csak dolgozzon szorgalmasan, ne jelentkezzen kiállításokon, mert az még nem kiforrott. Tehát meg kell alapozni, ez olyan, mint egy házépítés, hogy az alapokat le kell rakni biztosan, amire majd építkezni lehet. Így történt ez nálam is, nagyon sokáig természet után festettem, nagyon sokáig tanulmányokat rajzoltam, tehát meg kellett alapozni a dolgokat, hogy aztán tovább lehessen lépni. Ez még mindig nem művészet. Ez csak azt jelenti, hogy van-e tehetséged, és van-e irányultságod arra, hogy tovább lépj. Az impresszionizmussal kezdtük, olyan képeket kellett festeni, ami az impresszionista színfelbontás lényege volt. Utána át kellett térni a kubizmusra, majd az analitikus kubizmusra, és ezekbe kellett dolgozni. Ez még mindig nem művészet, ez még mindig csak gyakorlat arra, hogy az alapokat lerakd. Az első olyan munka, amit bár talán azt lehet mondani, hogy az én világom, amikor visszatértem ismét a figuratív festészethez, ami a saját elgondolásom és a saját elképzelésem szerint alakult, természetesen ráépülve az alapokra. Ez az életműkönyvemben lehet látni, hogy visszatérés a figuratív festészethez. Itt még mindig arról van szó, hogy kezd kialakulni egy rád jellemző gondolkozás, ami már a tied, nagyobb részt. Természetesen ez a folyamat csak akkor fejlődik tovább, ha nyitott szemmel vagy belső világodat ki kell nyitni, az ablakokat ki kell nyitni, hogy mindenre érzékeny legyél. Van egy szajkó pár, aki rendszeresen jön vizet inni, és azokat már régen nem láttam. Vadgalambok jönnek, akkor télen különösen sok madár van, mert 3 madárfészek van kint, és figyelem. Sokszor ezek a fények, ezek a formák, ezek az emberbe beivódnak, és beépülnek a munkáiba. A 30-as éveim után kezdett kialakulni az a festészeti irány, amiben már én otthon éreztem magam, és az én saját stílusom jegyei már fölismerhetőek voltak. Meg kell említenem, hogy én ugye 41-ben születtem, és a háborús időket az 3 éves koromban éltem itt meg Gyöngyöspatán. És 2 hónapot egy pincébe voltunk, mert itt volt a front ezen a területen, és ezek az élmények, ezek a rettegések, ezek a félelmek a korai figuratív képeimben bizony megjelentek. Tehát ez átjött. Ezért mondom, hogy a festészet az nagyon sok rétegű. Tehát ezt a réteget föl kellett dolgozni, nagyon sok drámai és súlyos képeket festettem. Ez az én életem, ebből adódik az én festészetem, ebből a traumából, amit én gyerekként megéltem. És az első igazán jelentős művek a Golgota sorozat volt. Ez érdekes módon ugye a Krisztus keresztre feszítése és az én életem drámája valahogy egymást fedte és fedésbe került, és ebből alakultak aztán a képeim. Na most ez egy elég nehéz időszak volt, akkoriban bizony elég drámai képeket festettem, amiből aztán nehezen kászálódtam ki. Vannak festők, akik viszonylag korán elérik a saját hangukat, és abba dolgoznak talán életük végéig, egyre jobban. De én még mindig úgy éreztem, hogy fejlődnöm kell.
Ezért nyakamba vettem Nyugat-Európát, elsősorban Párizst, aztán később a Benelux államokat, akkor voltam Angliában, tehát mindazokat a klasszikusokat és moderneket, akiket akkor föl lehetett lelni, ezt én mind tanulmányoztam. Azért, hogy összegyűjtse, mint a méhecske az anyagot, ahhoz, hogy később tovább tudjak lépni. Tudod, itt is geometrikus osztás, ugyanaz a gondolat, amit abban a képben, tehát itt vannak hangsúlyok. A fehér térbe, és van egy ilyen sárga osztás. Ezek nem kiállításra készülnek, hanem ezek gondolatok. Nézd meg, hogy például itt is folyatom a festéket, látod? A kéket és a zöldet összefolyatom, de ugyanakkor van egy ilyen vöröses alap, ami nagyon differenciált. Az én feleségem örökké támogatott engem, és mindig hitt abba, amit én csinálok. Sőt, engem is megzavar az a hit, amit ő belém lát, hogy én nem vagyok annyira stabil, kiegyensúlyozott, én mérlegjegy vagyok, tehát billegő, mérlegelem a dolgokat, és ő soha nem követelőzött, soha nem mondta azt, hogy neki ilyen ruha, meg ilyen nercbunda kell, meg ilyen dolog. Mindig mögöttem állt. 60 éve élünk együtt, 62. Nincs mit egymás szemére vetni. Ez hosszú év, hosszú idő, de nem irigylem. Ő engem választott, én őt választottam, és ez így van rendjén. Több ezer rajz, érted, már tele van egy csomó szekrény, minden évben csinálok legalább 200-300 rajzot, úgyhogy ezek lehetne egy nagyon szép grafikai kiállítást csinálni. Csak az az érdekes, hogy a magyarok nem nézik a grafikát sokba, holott Nyugat-Európában rengeteg ilyen kiállítás van. Itt nálunk az olajkép az a nagy dolog, holott grafikából ugyanolyan szépeket lehet csinálni. Minden festőnek vannak rossz képei, nekem is, nagyon sok rossz képem van. Egy időben pusztítottam őket, vagy lefestettem, vagy kidobtam kukába. Aztán valaki szólt, hogy azért nem kellene ezt csinálni, mert egy ember életművébe a legnagyobbaknál is, mit tudom én, 10-15 kép, ami a csúcs. A többi az vagy középszer, vagy jó. Most az, hogy az ember életművében mi a csúcs, én nem tudom eldönteni, de visszanézve, hogy te mondod, ahogy említetted, hogy ha előveszek egy 60-as évekbeli képet, vagy előveszek egy 80-as vagy 70-es évekből egy képet, van, amikor meglepődök, hogy egész jó. Sokszor kérdezik tőlem a kollégák, hogy na jó, de hogy csapódik le a napi probléma, a mai világunk, és azt mondom, ugye, akik figuratívot festenek, akkor megfestenek egy háborús képet, pont mondjuk ez aktuális, vagy megfestenek egy utcán nyomorgó klosárt. Az ugye napi probléma. De ez még mindig csak tárgyias. És azt szoktam mondani, hogy az én képeimben is benne van ez, átértékelve. Azok a sérülések, azok a hiányok, azok a hangsúlyok, azok nem véletlenül vannak benne, hanem azok jeleznek valamit, amit szeretnék feloldani. Tehát az emberben van egy erő, azt mondják, hogy egy démonikus erő, amit ha nem világítasz át,
akkor az megesz téged. A művészetnek ez is veszélye. Ugye sok ember, például Gulácsi beleőrült a művészetbe, mert olyan démonikus erők voltak benne, amiben elvesztette a józan eszét. Tehát ez nem egy díszmenet. Itt bármelyik pillanatban el lehet tévedni és el lehet csúszni, ez veszélyes terület. Én a művészetet mindig úgy képzeltem el, hogy ez kapcsolat a teremtő és a művész között. A művészet feladata mindig az, hogy ezt valamilyen módon megjelenítse képbe, zenébe, irodalomba, és én ezt úgy gondolom, hogy ez a művészet, amit addig csinál az ember, az nem biztos, hogy művészet. Mert ez egy elég sikamlós pálya, könnyen el lehet tévedni és el lehet csúszni, mert ugye az ember, a festő a négy fal között dolgozik. Ezt nem lehet csoportban, nem lehet 12-en festeni egyszerre. Tehát teljes mértékben magára van utalva, és bármelyik pillanatban elcsúszhat egy rossz irányba. Ezért saját magának ki kell fejleszteni önmaga iránt egy igen erős kritikát. Nem azt kell nézni, hogy mit csináltam jól, és azon verni a mellemet, hogy én vagyok a zseni, hanem azt kell nézni, hogy mi a rossz, és azt a következőképpen kijavítani. Szavakkal kifejezni ezt az indítatást, ez nagyon nehéz. Talán az könnyíti a dolgodat, hogy a teremtő a lélekbe táplálta bele azt a változást, amire az embernek érzékenynek kell lenni. Tehát a belső világ. Ugye amikor én elkezdek dolgozni, akkor most már nem a tárgyakat nézem, hanem egyszerűen csak leteszek egy színt, vagy mellé egy másik színt, és már elindul egy gondolat. És megpróbálom ezt a gondolatot valamilyen módon összekapcsolni a föntiekkel. Tehát, hogy olyan hangokat meghallani, amit talán kapok. Ha nem kapok, akkor az a kép nem sikerül. Vagy előfordul az, hogy sokáig kínlódom egy képpel, mert nem jön az a pillanat, amikor elfogod a szálát a dolgoknak. És akkor sokszor van úgy, hogy félreteszem a képet, mert nem bírok vele. Aztán van, amikor reggel kijövök ide a műterembe, kirakom, és akkor egyszer csak megvilágosodik, hogy hát itt a megoldás. És akkor szépen lassan újra elkezdem. Van, amikor az egész kép átalakul. Azért nem szeretek mutogatni olyan képeket, ami még nincs befejezve, amire azt mondom, hogy abba hagytam. Egy kép sosincs befejezve egyébként. Előfordult az a gyakorlatomban, hogy több évvel ezelőtti képet elővettem. Hát ahogy az elő volt írva, elrontottam. Még azt is, ami jó volt. Tehát lélekben, gondolatban nem ott vagy. És ez egy kegyelem, hogy kapsz egy olyan pillanatot, amikor nem tudod megmondani, hogy miért, hát oda kell tenni azt a szint, vagy ezt kívánod. Tehát az egész, és ez a nehéz, hogy mindazt, amit ebbe a gondolatkörbe el akarsz érni, azoknak az alapjaitnak a lényeges tudása benned kell, hogy legyen. Tehát benned kell legyen az alap, a figuratív, a táj, a csodálatos környezet, ezt mind egységbe kellene megoldani egy képen, vagy legalábbis, ugye azért fest az ember sorozatot bizonyos témákból, hogy azt ameddig lehet kivesézi, ki gondolkozza, ki mérlegeli, hogy mit, mennyit, milyen távra mehetek el, mennyit bírok. Az én egész életem, az egész sorsom egy bizonyos ponton rádöbbentett, hogy nélküle nem lennék.
ezt nem lehet másképp elmondani, csak az, hogy erős hitem van. Nagyon hiszem azt, hogy a Teremtő Jézus Krisztuson keresztül minden embernek lehetőséget adott arra, hogy a becsületes és a jó úton járjon. Ez nagyon nehéz a mi korunkban. De szerintem ez minden korban nehéz volt. Az a kegyelem, amit én kaptam, azt így öreg fejjel visszagondolva, folyton oda jutok, hogy ezek a stációk, amiken én végigmentem, még mindig kaptam kegyelmet, még mindig van dolgom. Akkor nem lesz dolgom, amikor azt mondom, hogy vége, és befejeztem. Akkor valószínű vége is lesz. Hiszen nagyon érdekes, hogy Monet, akit én nagyon szeretek, Claude Monet, megvakult öregkorára, és 2 héten belül meghalt. Tehát a megvakulás után meghalt. Tehát ő addig kapott kegyelmet, és addig alkotta a remek műveit. Tehát hidd el nekem, hogy az embernek vannak vágyai, kívánságai, sóvárságai, hiúságai. Ez mindez semmi, mert a Jóisten nem ezzel az aránnyal mér. Soha nem tudod, hogy mikor kaptad a kegyelmet, és miért. Egyáltalán kaptál-e? De én nem vagyok filozófus, de mindenképpen érdekel ez a dolog. De az, hogy én szerintem az alaptermészetem az olyan, amit neki köszönhetek. Tehát nincs bennem irítség, nincs bennem kapzsiság. Sőt, azt mondanám, hogy egy kicsit talán naív is vagyok. De hát melyik művész nem naív? Nem akarok sikeres ember lenni, nem akarok híres ember lenni. Nekem elég az, ha tudok dolgozni, majd eldől, hogy mit érnek az én munkáim, majd eldől odafönt, hogy kitermelted magadból azt a lehetőséget, amit adtam neked. Mert azt vissza kell adni. Ha valakinek eljön az a pillanat, hogy érzed, hogy igen, itt kell legyen valami erő, ami téged szabályoz, ami téged visszahoz a betegségből, és tovább lendít, azt nem csak magadnak köszönheted. Saint-Exupéryvel szólva, ez idézett tőle, azért megyek, Uram, miközben nem érkezik válasz imádságaimra oly vakon, hogy nincs más kalauzom, csupán némi gyengécske melegség ráncos tenyeremen, és mégis dicsérvén téged, Uram, azért, mert nem válaszolsz nekem, hiszen ha megtaláltam, amit keresek, Uram, akkor már be is fejeztem megvalósulásomat.